Világom világa címmel nyílt meg Forró Ágnes pasztelkép kiállítása szeptember 13-án délután a Minerva Egyesület székházának Csegyi Mesi Éva termében. Rövid képes beszámolót közvetítünk most erről a rendezvényről, utána pedig stúdiónk vendége lesz a tárlat képeinek a megalkotója, valamint a megnyitó második részének rendezője, Palocsai Kisó Kata egyetemi tanár. Forró Ágnesnek ez már a második egyéni kiállítás, amelyet a Minervánál rendeztek be, és az utóbbi hetek, hónapok legfrissebb alkotásait tartalmazza. A megnyitó első felében Tibori Szabó Zoltán, a Minerva Művelődési Egyesület elnöke, házigazdaként és méltatóként beszélt a szerző képzőművészeti munkásságáról, kiforrott egyéni stílusáról, sajátos tematikájáról, képei hangulatáról. Nem az első alkalom a mostani, amikor a munkáit a kiállító terem falain látva elmondhatom, hogy Forró Ágnes rátalált önmagára. Vissza kell emlékeznem arra az éppen 20 évvel ezelőtti 1996-ban a Főtéri Gyészabó Galériában megrendezett első nagyobb kolozsvári kiállításra, amelynek kapcsán a környezetünk színeváltozásaira érzékeny alkotónak neveztem őt, olyan művésznek, aki, idézem az akkori írásomból, aki az értelem építő merengés óráiban a jelenségek láthatatlan mozgató rugóit fürkészve eljut a valóban nagy kérdésekig. Visszatekintve is meg kell állapítanom tehát, hogy azok az elemek, amelyekből ma lapjaink építkezik, az omladozó ódonház, a régi, olykor bedeszkázott ablak, a beomlás előtti pillanatokban megörökített háztető, a híres ajtók és ablakok vasazata, a lenti és a fenti világok, az ezeket összekötő létra, a csaknem funkciójukat vesztett, régivé nemesedett tárgyak, az elárult ház körüli állatok még akkor megjelentek munkáiban. Tibori Szabó Zoltán méltató szavai után, mint egy varázslatra, megelevenedtek a Forró Ágnes képein látható tárgyak, manók, apró képzeletbeli lények. Négy fiatal színész, Bondár Tibor, Lanstyák Ildikó, Matola Norbert és Pünkösti Laura rövid tárgyanimációt mutatott be a közönségnek Palocsai Kisó Kata rendezésében. Thank you.
cuki bábujátékot láthattunk, és itt ül velem a stúdióban Palocsai Kisókat, a rendező, egyetemi tanár, illetve a kiállításon kiállított alkotásoknak a művésze, hogy mondjam, az alkotója. Köszöntelek a stúdióban. Milyen alkotói periódusból származnak a műveid? Ezek a munkák ezen a nyáron készültek. Öt alkotótáborban, ilyen művésztelepen vagy alkotóműhelyben jártam az országban és külföldön, és ott készültek ezek az alkotások. Tematikájukban így homogén, vagy csak úgy, ami jött a nyáron, akkor az... Ez csak ami úgy jött a nyáron, tulajdonképpen a máló vakolatból született ez a bábú, ami itt látszott a bejátszásban, ez a kék-zöld színekben játszó bábú, amit ugye fentről függesztve, vagy fentről lógatnak, tehát a bábú mondjuk az lehetünk mi is. És akkor aztán ebből született, mutattam Katának nagyon megtetszett, és mondta, hogy ebből muszáj valamit csinálni. És akkor ez ebből a két dimenzióból, a fal vakolatból született meg a háromdimenziós baba, bábú. És hát Kata tudja elmondani, hogy milyen nehéz volt ezt megalkotni, mert az arányokat be kellett tartani, és hát szerintem megszenvedte. Tehát egy pici rajzból mondjuk az eredeti is, hát egy 20-25 centinél, annál nagyobb nem. És ezt bizony arányosan felnagyítani nem könnyű. Hogyan született meg a tárgy animáció gondolata? Hát, hogy Ági is mesélte, hogy miközben ő el volt utazva alkotótáborokba, akkor küldött Facebookon egy-egy fotót, hogy mit rajzolt éppen, és akkor megláttam, hát azt már hamarabb beszéltük, már régebben beszéltük ezt, hogy kellene valamit csinálni a képeiből. Én nagyon-nagyon szerettem a képeit, és ahogy megláttam, rögtön egy történetet látunk bennük, meg bábokat, és többször dolgoztunk mi már együtt, és mindig azt vettük észre, hogy ő általában, hát mert az a szakmája, mindent két dimenzióba látott, én meg mindent háromba, és akkor, amikor például Ági ki kellett, hogy vágja a lobacskának a szárnyát, akkor neki ez volt az érdekes, hogy ezt most megalkotni három, még akkor is, hogyha egy lapról volt szó, hogy az jól nézzen ki, megmozdítva három dimenzióban is az a szárny. Nekem meg roppant nehéz volt egy síkrajz után megcsinálni a bábút három dimenzióban. Érdekesek voltak a bábuk is, és ugye Tibori Szabó Zoltán felsorolt néhányat az önképein megjelenő motívumokból. Most puskázni fogok. Öregház, beomlás előtt álló háztető, lustán nyújtózó macska, fehér ló, elkopott, magukra maradt székek, létra, meg hasonlók. Honnan származnak ezek a motívumok? Milyen szimbolika részét képezik? Hogy... Hát egyrészt a látottakból, tehát az adott közegben, ott, ahol vagyok éppen, és alkotok. Hosszú rumanók, hogyha már a látottak. Igen, de tehát rajzolás közben az viszont egy picit átalakul. Tehát egy tábor hangulatát, tehát az adott helynek vagy közegnek a hangulatát próbálom bevinni a képekbe, és aztán, ahogy készülnek a munkák, tehát ahogy rajzolom, meg festem, egy picit aztán átalakulnak, és akkor nem tudnám megmondani, hogy miért van a bábunak hosszú orra például. Ezt már megkérdezték, és nem tudok rá válaszolni. Vagy hogy miért van ott a létra, vagy például úgy, hogy rajzolok, és akkor a létra átalakult székké. Tehát ez is egy érdekes volt, tehát jobb, hogy... Az már három, tehát jobban tetszik nekem most a szék, és akkor a létra folytatásából lettek a székek, a szék kombinációi. És akkor ezt tudtam, hogy lesz szeptemberben egyéni kiállításom, és akkor már úgy rajzoltam, vagy úgy festettem így pasztellel, hogy egy ilyen majdnem sorozat alakuljon ki belőlük. Persze legyen
kicsit, tehát mindegyik legyen egyedi vagy egyéni a saját világával, de összefüggő is legyen. Nehéz animációt csinálni egyébként egy tárlat festményeiből, vagy nem? Ilyen jó képekből vagy... nem. Tehát ahol egy ilyen, a bábjáték is világteremtés valójában, tehát egy működő világot teremtünk, és mivel Áginak annyira erős világa van, és annyira elindítja az ember fantáziáját, és annyira személyiség minden, abszolút minden tárgy, minden szék, minden, ami a képeim van, hogy nem nehéz őket életre kelteni, mert személyiségekkel állunk szembe. És visszatérve, hogy is készültek a bábuk, ez érdekes volt, hogy például az a kék manó úgy készült, hogy Ági küldte a képet, és elkészült a bábú a kép után. Utána én küldtem neki egy levelet, hogy van két jó székem, azt kéne használjuk a tárgyanimációban, és akkor viszont készült a kép úgy, hogy beépítette azt a két széket, tehát ilyen céltudatosan egy ilyen párbeszéd volt, és ez volt talán a legszebb, ez a párbeszéd a művészetek között, ez az átjárás, hogy... Ilyen párbeszéd a művészetek között, és meglehetősen komplex a vizuális és az audio világa is ennek a bábjátéknak. Talán mondhatjuk azt, hogy a művészet most művészetet szült a maga során. Mi ennek a folyamata egyébként? Leül, és akkor elküldi a képet, és akkor leülsz, ugyanazt a tárgyat reprodukálja 3D-ben, vagy még alakulnak? Ez is, meg az is. Tehát ugye, amikor megláttam... Igen? Tessék, csak én közben itt megmutatom, igen, amiket behoztak. Ezek a... Ők voltak a legelsők, ez nem mostanra készült, ez Áginak a tavalyi kiállításához készültek ajándékba, tehát ez semmilyen... tehát egyszerűen szeretetből készült és ajándékban, mert megláttam a kicsi művészeket a képén, és akkor mondtam, hogy nem, igen, egyszerűen ezek megcsináltam egyébként őket. Egyébként is egy alkotott műhely, egy alkotott tábor képzőművészei ez a hat baba. Igen. Úgyhogy a nagy kínlódások és alkotások közepette megrajzoltam saját magunkat, hogy menekülünk az és bizonyos adott helyzetekből, meg helyzetből, és akkor na de hát jó, hogy ilyen csodálatos babák szülessenek, és hogy ezek mozognak is. Tehát jó, ez egy nagyon édes tárgy, de, vagy nem tudom, játék, de az, hogy mozog, hogy csinál valamit. Na szóval játszunk. Egyébként az alkotótáboroknak mindig szokott lenni egy tematikájuk, egy nem tudom, feladatot kapnak a képzőművészek, akkor most nem tudom, a narancssárga, vagy az akármi, ez lesz a téma. Ilyenkor próbál mindenképp erre fókuszálni, vagy talán visz magával otthonról témákat, érzéseket, amik ott jönnek ki, mert ott nagyobb a csend, több idő van alkotni. Hogyan? Hogyan van ez a folyamat? Hát minden alkotótábornak megvan a saját tematikája, tehát ez állandóan változó, ahány tábor, annyiféle. Tehát idén volt ilyen 56-os tematikájú tábor is, úgyhogy azt is bele kellett vinni. Tehát otthonról nem viszek a munkát, minden munka ott készül. Nem munkát, gondolatokat úgy értettem. És gondolatot, érzéseket, persze, jó, hát amikor megkapom a meghívást, akkor már elindul egy folyamat, és akkor azt, hogy azt az adott témát a tematikámban, hogy tudom, vagy a tematikába hogy tudom ezt bevinni és megvalósítani. Tehát, hogy a saját világomban megvalósítsam az 56-ot, vagy a csíksomlyói búcsút például. Mennyire ismert rá a képzeletében élő dolgokra, így az animációt látva? Egy az egyben, csak és ez nagyon-nagyon, tehát nagyon megérintett az, hogy azok a két dimenziós pici figurák, ami sokszor csak egy pár centi, akkor az úgy megnő, és megelevenedik, és mozog. Hát ez nem tudom, nekem olyan csoda volt, és csodálatos volt ezt úgy végignézni, pedig láttam ugye próbákat, de az más, amikor már a végén minden összeállt, és...
Elárulom a nézőknek, hogy miközben a bejátszás ment, önök már itt ültek velem egy asztalnál, és beszélgettünk épp a látottakról, és megjegyeztem, hogy milyen kellemes zene ment a bemutatóra. Milyen kiszolgáltatta a zenét, illetve a fiatalok kik, akik játszanak? A fiatalok hárman volt, vagy jelenlegi diákjaim, Lanszták Ildikó, Bondár Tibor és Matola Norbert, színművészeti hallgatók, és Pünkösti Laura, ő pedig a Pukbáb Színháznak a színésznője is. Ez egy ilyen hirtelen összeverődött remek csapat volt, akikkel létrehoztuk ezt a pár perc játékot. Ha jól tudom, akkor a tárlat megnyitó meglepetés tombolájon gazdára talált egy szénabogjás akvarell is, a szerencsés pedig épp egy újságíró kollega, Ferenc volt, de mást is nyert, és pedig a MURE, a Magyar Újságírók Románia Egyesületének a Közösen Megélt Média Múlt című pályázat első díját a hétvégén Nagy Károlyban szervezett szakmai találkozóval összekötött tisztújtó közgyűlésen. A rendezvényről szerdai adásunkban számolunk be. Én köszönöm önöknek a válaszokat. Hálás vagyok, hogy elfogadták a meghívást. Köszönjük szépen.